Sziasztok! Ez a rész az egyetemről fog szólni. Egy kicsit körbevezetlek benneteket itt, és bevezetlek benneteket a világába. Előre is elnézést kérek a hangom miatt, nem jött ki a legjobban ez a dolog most. Egy kicsit beteg vagyok, de nagyon szerettem volna fölvenni az iskoláról szóló részt, úgyhogy remélem megértitek. Először is azt kell tudni, hogy itt nem fél évekre van bontva az év, hanem negyedévekre, tehát egy fél éven belül van két negyedév, amit mondjuk egy A és egy B-nek hívnak. Ez azt jelenti, hogy ugyanúgy tartozik hozzá szorgalmi időszak és vizsgaidőszak is, tehát nekem most kettőször kell vizsgáznom. What? It's a hard life. Aminek annyira nem örülök, de hát ez van. Van különbség a tantárgyak kreditértékei között is, hiszen itt egy tantárgy sokkal több kreditet ér, például az én két előadásom mind 5 kreditet ér fejenként, illetve a gyakorlataim pedig 10-10 krediteket. Az előadásokra is be kell járni, van katalógus, és az sem árt, hogyha megszólalsz az órán. Child-friendly environmental. A gyakorlatokra pedig nagyon sokat kell készülni, rengeteget kell tanulni napról napra, óráról órára, mert mindig kapunk olvasmányokat, esetleg írni kell belőlük valamit, szóval sokkal nagyobb a követelmény, mint otthon. Nemrég jött ki a Times összesítése a világ legjobb egyetemeinek listájáról, és a Groningeni Egyetem a 80. helyet érte el. Úgyhogy nagyon büszke vagyok rá, hogy itt tanulhatok, bár meg is fizetem az árát, tehát nagyon sokat kell tanulni. Először egyébként nagyon meg is voltam ijedve a követelményektől, és úgy gondoltam, hogy nekem ez nem fog menni, teljesen rám zuhant az egész. De a többiek próbálnak bíztatni, és remélem, hogy majd belejövök. Igazából azt hiszem, hogy az egész az csak egy jó időbeosztás kérdése. Van egy medialitástól az Intermedialitási című órám, amire sokat kell készülni, mert minden hétre el kell olvasni 2 tanulmányt, és ezekből kérdéseket kell írni, amiket majd az órán megvitatunk. És ezekre pontot is kapunk, szóval fontos, hogy jó kérdéseket írjunk. Egyébként ezen az órán nagyon jó fej a tanár, és nagyon jó légkört teremt, de eddig még nem nagyon sikerült megszólalnom, mert nagyon nehéz ilyen tanulmányokat olvasni, mivel ezek angolul vannak, és eddig nekem nem sokszor kellett angolul olvasnom, és mindig azzal telik el az idő, hogy a szavakat meg kell néznem a szótárban, és újra kell értelmeznem az egészet, szóval egy kicsit több ideig tart. Egyébként nagyon irigylem az amerikaiakat, vagy az angolokat, akik itt tanulnak. Úgy érzem, hogy nem fair ez a helyzet velünk szemben, akiknek nem az angol az anyanyelvük, na mindegy. A második órám az akadémiai English nemzetközi diákoknak. Ez kifejezetten Erasmusos tanulóknak lett meghirdetve. Ezen a gyakorlaton mindig aktívnak kell lenni, és egyébként talán ezt az órát szeretem a legjobban. Minden hétre el kell olvasni 3 cikket, és a tanár úr által írt kérdéseket hozzá, amikről majd vitatkozni fogunk az órán, illetve meg kell írni egy fogalmazást az éppen kiadott témából. Tehát erre is sokat kell készülni, itt is sok szót kell időnként kiszótáraznom, úgyhogy még ez is sok ideig tart. A következő órám az a meggyőzés kommunikációja. Ez egy előadás, és itt egy Kahoot nevű oldalon játszunk tesztes játékokat, amikre pontot is lehet kapni, bár szerintem ez évvégén nem adódik hozzá. Van még egy digitális kommunikáció nevű órám, de az majd csak a második negyedévben lesz. Szerencsére már ismerek embereket az Erasmus hétnek köszönhetően, de azért ezekben a csoportokban is sikerült néhány kedves emberre szert tennem. Van egy főépület, ahol a legtöbb bevezető tájékoztató is volt még az év elején, ahová menni kellett az Erasmusos programok előtt, szóval ez egy ilyen központi helyszín volt. És most is vannak itt is óráim, illetve egy másik épületben, aminek az a neve, hogy Harmónia épület, ez pedig a bölcsészkarosoknak van. És vannak furcsa alkotások és szobrok az épületekben. Az egyetemi épület nagyon puccosan néz ki. Tehát
nagyon elegáns, a termek is elegánsak, ráadásul egy vörös szőnyegen kell felsétálnod oda. Hát mondanom sem kell, hogy nem igazán voltam még arrafelé, és van egy tükörterme, ahol fogadásokat is szoktak tartani, és a legutóbb bementem oda csak egy kamerával, és felvettem nektek, hogy néz ki a kertre látni rá belőle. Az az egyik legrosszabb, amikor kijössz az épületből, és nem találod a biciklidet. Például az egyetem főépülete előtt van egy hatalmas biciklitároló rész, és mindig, amikor kijövök, akkor azt a játékot játszom, hogy találd meg a biciklidet. De nem csak én vagyok ezzel így, van akik még körülbelül egy 50 fős biciklitárolóban is képesek nem megtalálni a saját bicikliüket. Ezt természetesen én meg tudom érteni. Nagyon nehéz volt megszerezni egyébként ezt a termet, mert amikor elmentem a recepcióhoz, ott nem teljesen értették, hogy mit akarok, ez a YouTube és vlogger szavak, ezek nem igazán voltak benne a szótárukban. What? És ők átküldtek a kommunikációs irodába egy másik épületbe, ahol is a kommunikációs vezető azt mondta, hogy rendben, akkor keresse meg ezt a termet, Conchurch. What? Én pedig értetlenül álltam ott, és nem tudtam, hogy találjam meg. Visszamentem a főépületbe, elkezdtem keresni, de valahogy sehogy nem tudtam kikövetkeztetni, hogy ez a szó, ez mit jelenthet. És aztán megint visszamentem a kommunikációs irodába, aztán ő leírta nekem a kérésemre, hogy is írják ezt a termet, és akkor megtaláltam azt, hogy egész végig a recepciós irodára gondolt, ahová már 3-szor mentem vissza. What? És a fickó már úgy köszönt, hogy hi again, ami azt jelenti, hogy hello újra. Tehát egy kicsit körülményes volt, de aztán végül arra jutottunk, hogy használtam a termet, amennyiben üres, úgyhogy ezúttal is köszönöm nekik. Ahogy látjátok, ez egy májva színű terem, hogy a fiú kedvéért rózsaszín, és nagyon örültem, mikor megláttam, úgy éreztem, hogy ebben a teremben kell forgatnom. Ez úgy néz ki, mint az átlagos termek itt, csak az átlagosnál kicsit rózsaszínebb. Tehát igazából, hogyha körbenéztek, akkor láthatjátok, hogy itt sokkal jobb hangulatot lehet teremteni, sokkal kisebbek a termek egy csoportos órán, sokkal jobban együtt tudnak dolgozni a diákok is. De nem forgathatok itt problémamentesen, mert nemrég bejött a takarító személyzet egyik tagja, aki nem értette, hogy én most tulajdonképpen mit is csinálok itt, de végül rendes volt, mert megadta az engedélyét. Úgyhogy most már 2 engedélyem is van, úgyhogy ennek nagyon örülök, teljesen be vagyok biztosítva. Az egyetemhez tartozik a könyvtár, ami egy hatalmas épület, először teljesen el is vesztem benne. Van egy kávézó részlege az elején, illetve lehet itt is nyomtatni. Egyébként érdekes, mert találtam egy kis magyar szekciót a könyvtárban. Ezek vagy magyar nyelven írt könyvek, vagy pedig a magyar nyelvről szóló könyvek. Nem túl nagy, de legalább van. A nyomtatás még gyorsan elmondom, elég bonyolult, teljesen más, mint otthon. Kell hozzá a diákkártyád. Az első dolgot, hogy pénzt tegyél az egyetem oldalán található profilodra, ahhoz, hogy nyomtatni tudj, és ezután fel kell töltened a MyFrame-be a fájlokat, amit úgy tudsz kinyomtatni, hogy bemész az egyetemre, a kártyádat hozzáérinted a leolvasóhoz, és aztán kiválasztod, hogy mit kell neked kinyomtatni, aztán pedig megtörténik a csoda, és ráadásul úgy, hogyha azt jelölöd be, akkor még gémkapocs is lesz benne. Tehát nagyon ügyes ez a kis szerkezet, bár az elején nagyon bonyolult volt számomra, és egyáltalán nem értettem. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, remélem érdekes volt nektek, hogy is néz ki egy holland egyetem, és ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok! Aztán a következő a box volt, amit én még soha nem próbáltam ki. Nagyon örültem, hogy most részt vettek rajta. Én egyébként nem hiszem, hogy nagyon tudnék erősen ütni, de a csoporttársnőm mondott néhány dolgot, ami nyilván mindenkiből dühöt vált ki, és mondta, hogy gondolja arra, aki Úgyhogy ezzel a fortéjjal nagyon sikeresen elérte, hogy én is erősebben üssek.